Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Sziasztok! Lehet, hogy a múlt hét után sokkal kevesebben néztek már bennünket, hiszen egy picit talán negatívan beszéltünk a Fiat termékről, de én attól függetlenül élveztem azt az adást. Azonban mostantól nagyon nagy újdonságokkal folytatjuk a laptimingot, és két viszonylag érdekes autóval, amelyek közül az egyikről nem sokat tudok, és meglepő módon ez az újabbik. Ez egy Lexus LS 500 hibrid, amit majd a srácok elmondanak, mit tud. A másik viszont egy rendkívül komoly 1983-as Daihatsu Kuore, amely a családomhoz tartozik, és azért is hoztam ki a fiúknak, mert szerintem alulról fogja megközelíteni a lehető legjobb időt. Hogy mit is kell róla tudni, melyikkel kezdünk, János? Szerintem azzal, és azt hozzátenném, hogy nem te hoztad ki. Körülbelül 2 éve könyörgök az egész Besenyei családnak, hogy ezt a pusztítót egyszer hozzuk el ide, de szerencsére ugye most már az öcsét tulajdona. Igen, tehát tulajdonképpen a nagymamáé volt, utána anyámé, utána elkerült egy baráti családhoz, akik be akarták zúzatni, csak hogy tud. És apám ráébredt, hogy nem, mert az öcsémnek, aki most kapta meg a jogosítványt, milyen jó kis fejlődő autó lesz, ezért a mai napig fejlődik, és azt megtudtuk, hogy Brudernek is van ilyenje, és én azt hittem, hogy ez egy 547 köbcentis, de kijavítottak, hogy ne gondoljad már, ez nagy motoros, ez már 610 köbcentis, kéthengeres a maga 30 lóerejével, ami még nagyon vicces adat, hogy 10 colos kerék van rajta, amelyet Mini Morrisról csort az öcsém, mert hogy egyébként Bruder megmondta, hogy targonca kerékkel kell vele járni, mert ilyen gumit már nem kapsz. Na most azon 10-es colos van, az LS-en pedig 20-as, úgyhogy óriási különbségek vannak. Megkérdezhetem, mit vártok tőle, de hát nyilvánvalóan csak viccből kérdezem, Csabi. Igen, de ugye gyerekkoromat idézi ez az autó, emlékszem. A matchboxokat? A matchboxokat, igen, méretileg körülbelül. Kb. Úgy is fogunk körülvenni. Ugye annól még a legelején volt egy Volkswagen T1, amire valamiért azóta is emlékszünk, nem tudom miért egyébként, mert nem volt annyira meghatározó, legalábbis én. Engem a fék meg a kormány az, ami kicsit zavart. A gáz nem tudott, mert nincs ereje, tehát az nem okozott problémát egyáltalán. Szerintem azzal lesz meccsbe. Tehát ez a 30 lóerő új korában, ami 83, tehát már azért inkább nem számolom ki. Igen, lehet, hogy 16 van már csak. Igen, tehát az a T1-es Volkswagen az egy ilyen hasonszörű kategóriába szerintem. Hát miközben Janinak átadom a szót, csak mesélek még egy szorít, hogy a Kapi úton mondta, öcsém ott lakik a 2. kerületbe, és 2 haverjával próbáltak fölmenni a Kapin, de azt meg kell gondolni, tehát hogy ők úgy terveznek utat, nem úgy, mint a Vaze, hanem úgy, hogy merre megy el a kocsi. Igen, Jánosom? Még azt akartam mondani, meg van a gokart, elektromos gokart, ja. De a bizonyos energiaitalgyártónak, hát az biztos, hogy megelőzünk. Hát azt minden megveri, mert az gyalog is. Az másfél perc? Az másfél perc, borzalmas idő volt. Hát a gyorsulása azért nem vert oda senkit. Most van időnk beszélgetni, hogy vagy manapság? Ne nézzék vissza, mert elalszanak a kör közben. Igen. Játszátok le, hogy ki kezd akkor a Kuóréval. Ez egy presztízsértékű lesz. És ezt nyered rögtön. De azért hadd melegítse meg. Fújt föl, János. Kis hősugárzó valaki. Na kérlek szépen csak, hogy tudd, elektromos gokárt az 1.34. Mondtam, hogy másfél perc, igen. A T1 tuning az 1.09. Na, én a 2 közé lőném. Azt gondolod, hogy oda megérkezik? Itt menet közben lehet biztosítékot cserélni, tök lehet jó. Még meglepetés is. Akkor van benne elektromos alkatrész, az jó? Nagyon viccesen néz ki, főleg ez, amikor megtudtam, hogy targonca kerék. Hát, hogy... Beszéltek róla, hogy a legdrágább pont a telemetria benne, tehát hogy... Igen, az újdonság, az egyik újdonság, amit majd folyamatosan fogtok látni, hogy minden autóban innentől lesz egy versenytelemetria, ami elég sok adatot fog elárulni nekünk. Csabi, erről talán egy picivel többet tudsz. Igen, gyakorlatilag ugye most még tesztüzemben lesz nálunk, ez egy Race Navigator Pro nevezetű, vagy Race Navigator One nevezetű telemetria, ami az egyik legmodernebb ma kapható ilyen adatrögzítő berendezés. Képet rögzít, GPS adatok alapján gyorsulást, sebességet, mindenféle G-erőt, mindenfélét rögzít. Menet közben esetleg még láthatjuk is, szerintem ebben az autóval pont lesz idő nézegetni. És ezzel mennék is a rajtba. De... A töltésjelzőjég az baj. Dehogy is, nyomjad neki.
De nagyon kíváncsi vagyok a rendszerre, hogy működik. Versenyautókban Jól néz ki benne. nagyon csinos. Szóval Versenyautókban jól működik, és tényleg most ez az egyik legmodernebb, ahogy össze tudja vágni a képet az adatokkal. Nagyon kíváncsi leszek. Bízom benne, hogy itt is hasznos lesz nekünk, mert látjuk majd kanyarsebességeket, GR-ket, melyik autóban mit tudunk elérni. Hát nem biztos, hogy most ez az autó fogja a legjobban próbára tenni, de tesznek. De az elkövetkezendő hetekben erről is lesz szó. És akkor közben Jánosunk fölállt a rajthoz, úgyhogy rögtön ki fog derülni, hogy mire képes. Felfújja az örömet, figyeld? Tényleg, hogy egyesben megtorpant a rajtnál? És felhúzta a másodikat, és szerintem sose kapcsolják többet. Nincs más sebességi fokozat, amit használnánk. Jaj, szegény autó. Szegénykém. És öcsém még szeretne vele hazamenni állítólag, tehát hogy így kérdezte, hogy a forgatás után ő hazamehet, tehát mondom, ha tudsz, akkor végül is. Ja, azt is mondta Bruder, meg egyébként Peti is mesélte, hogy itt azért a Kóréval az autópályázás az nem úgy működik, hogy úgy néz, hanem menekülsz a kamionok elől, mert hogy ilyen 70 nagyjából a végsebessége, és a 91-jel menő kamionok, azok azt mondta Bruder, nem le akarnak tolni, hanem gyakorlatilag zsigeredből akarnak megsemmisíteni. Észre se vesznek. És ugye túl pici is vagy ráadásul, tehát azért ez tud veszélyes lenni, és mondta Peti is, hogy ez az autópályázás idefele az nem volt annyira egyszerű. Óriási kaszni dülöngélésekkel érkezik. A legrövidebb útra törekszik, ez látszik. És jó, mert ezzel a másodikkal itt, és nem gyorsul, tehát hogy ezt itt tartja, ezt a tempót. És mindjárt meghalljuk az időt. Akkor 1.04 710. Na mi van, olyan gyors voltam, nincs idő? Még itt tornáztunk egy kicsit az idővel, de Csabi most már nagyjából tud valamit. Igen, most hallottam 1.04 710. Ez a listából azt kell mondanom, hogy nem csak a tuning Volkswagen-t verte meg, hanem az 1002-es Ladát is, sőt a Tigo kártotokat is, mert az 1.05 800 volt, ugye állórajtból. Tanácsokat. Úgyhogy azt kell mondanom, hogy az autó sokkal jobban teljesített, mint amit vártunk. Igen, és jól is nézett ki. Hát azért belül nem. Itt egy kicsit ilyen leforduló kerék volt, de el tudom fogadni. Nagyon furcsa érzés egy ilyennel menni. Fel kell váltani a harmadikba, és az első autó, aminek nem kell fékezni. Konkrétan nincs féktáv. Egyáltalán nem kell ott se. Ahogy elfordít a kanyart, annyit lassul attól, hogy nem kell fékezni. És ezzel most egy nagyon fontos információt osztottam meg. Igen. Adjál még egy másodpercet rá, menjél csak. Szóval azt kell mondanom, hogy azért az 1.04 az nem rossz. Hát figyelj, nagyon könnyű kanyarokban, meg egész jó az a gumi, kicsit úgy forog rajta, tehát egy billeg, de attól függetlenül mindenhol befordul, amennyivel mész. Tehát nincs más. Óriás és főleg nagyon vicces. Ez nem fölül szokott lenni, csak úgy kérdezem. Ez a vesédet védi. Lent, hogy ha véletlen a gyorsulástól valami merevedés van, akkor nehogy baj legyen. Visszaszorítja. Az jó. Ez egy ilyen modernkori koton. Jó. Na. Lásd át magad. Én vagyok. Azért remélem nagyon, hogy drága nagymamám ezt a műsort nem fogja megnézni véletlenül se a neten. Mert azért az majd tud kellemetlen lenni, amikor meglátja, hogy a szerencsétlen autóját azt széjjel gyalázzuk. Jó, az elindulás nagyon jó vele. Szoktuk mondani, hogy a 3 hengeres autóknak marhangja van, meg Warburg, meg ilyenek. Na, tehát a 2 henger az hogy tetszik? Mert szerintem vállalhatatlan. Igen, borzasztó. És az az érzés is. Van benne egy fordulatszámérő, de ugye nincs piros sáv. És úgy 5000-nél úgy gondoltam, hogy nincs. Milyen indokkal tettek a 30 lóerő 610 köbcentihez? Ez utólagos. Valaki ide szerelte. Szerintem ez az öcséd műve. Igen? Betuningolt? Peti megtuningolt a cuccot? Borzasztó hangja van, és közben ilyen furcsa szagok is jöttek, tehát kicsit drukkoltam, hogy ne gyulladjunk ki. Tudod, hogy miért volt az első valószínűleg 547 köbcentis? Felfújta? Nagyon vicces, hogy elrajtoltál, és megbotlott rögtön. Igen, azt nem szerette a nagy gázt. Szóval azért volt 547 köbcenti valószínűleg az alapmotoros, mert Japánban van egy úgynevezett Kei kategória, aminek egy méretbe és maximum 600 köbcentibe kell beleférjen, és hogy ez már 610-es, ez a nagy motoros, az már ugye valószínűleg nem számít Keinek,
amikor Japánban voltunk Vinyussal 2007-ben, akkor annyi sok ilyen kategóriás autót láttunk, ilyen Suzuki Cappuccino, azt hiszem, meg ilyen borzalmak voltak. Minden tök jó ment, csak minden nagyon kicsi volt. És a Q-ra is ebből a világból származik. És hát gyönyörű hanggal tolja. Az a kemény, hogy a drón hangosabb, mint a kocsi. Tehát pedig és egyébként azt el sem mondtam, hogy honnan jöttem rá, hogy nem kell fékezni. Megpróbáltam megállni a rajtnál, és hogy nem fog a fék. Mondom, akkor ezt nem kell elengedni. Nem kell fékezni, nem tudsz. A kettő nem ugyanaz. De utána elengedtem, hogy azt a pedált úgy csak azt kell mondanom, hogy a Csabi szebben jön, mint te. És szerintem gyorsabban is. Tehát megmelegítetted neki, és kultúráltan. Nézd oda, miért fordul. Nézd oda. Ilyenkor elgyengül, látod, ettől lassul. Ha kanyarodsz, akkor belassul. Kicsit alá kellett volna kuplungolni, okosban. Hát azért. Na, halljunk egy időt. Megvertem, tessék. 1 másodperccel kereken. 1.05.777, neked meg ugye 1.04.710 volt. Igazaniból időben pont ugyanott lennétek. Igen. Tehát helyezésileg, és egyébként el kell mondanom, hogy ez jelen pillanatban egy 139. hely, ami így kimondva nem tűnik jónak. Végig gondolva pedig. De azt is mutatja, hogy milyen sok eredményünk van. Nagyon tetszik nekem ez. És egyre előrébb parkoltok, az a vicces. Igen. Azért, mert hozzá akar állni a hosszabbhoz. Nagyon óvatosan mentél, pedig jól nézett ki. Nagyon kikaptál. Kerek 1 másodperccel kapták ki. Úgyhogy lehet, hogy túl melegítette már a Jani. Nem tudom, én nem mertem fék nélkül menni, mert ez félelmetes. Szörnyű. Ennyire nehézkes? Nem tudom, nekem semmi biztonságérzetem nem volt benne. Sebesség sincs. Sebesség olyan, sincs, az igaz, de billeg az egész, borzalmas, nem gondolom, hogy el fog fordulni. Hát elfordul végül, de borzalmas, félek, hogy széthúzik. Helyezésileg egyébként ugyanott lennétek, úgyhogy abban a szempontból nem rossz az eredmény, de akkor térjünk át a Lexusra. Egyébként azt ígértük a legelején, hogy egyforma, valamilyen szinten egyforma. Nem, ezt ígértük, de most Dávid és Góliát van itt, úgyhogy most ezt engedd el ezt a projektet. Mesélj inkább nekem a 20 tollos kerékkel megáldott. Arra egy gumi annyiba kerül, mint az a Daihatsu. Hát, fordulva elfejtettem a nevét, Multistage Hybrid. Mit jelent? Nem szeretnék róla beszélni. Ennyi. Na, és miután ez egy tévéműsor, nagyon szeretném, hogyha jelentkeznétek, hogy János leváltani valami új pilóta, aki hajlandó beszélni az autókról. Milyen motor van benne? 10-sebességes automataváltó? 3 feles V6-os szívó, meg ugye egy elektromotor, elvileg 359 lóerő az összteljesítmény, és ez a Multistage ugye a Lexusnál most már teljesítmény-hibridnek hívják ezeket, hiszen arra van optimalizálva. Összességében van 10 fokozat, ez egy Uber káoszt okoz, Csabi ugye járt az LC 500H-val, ami ugye ennek a kisebb tesója, tehát hogy olyan 10-6, 8, 5, 4, 3, tehát ilyeneket váltogat. Nagyon kíváncsi leszek, hogy itt mit tud, mert amúgy erős, csak hát olyan nehéz, mint a kő. Igen, tehát és gyakorlatilag a szót már várta, hogy mondhassam. Már rá voltam feszülve, a nehéz, mint a kő című. Egyet el kell mondani még előre, így felmentésként, én régen szerettem a Lexusokat, tehát régen volt is. És itt hagyd abba szerintem, és akkor... Igen, és a szép emlékek megszépítik talán majd ezt is, de a forgalmi ára vetettem egy pillantást, mert épp a nehéz, mint a kőről, ugye ez felmerült már előbb is, ahogy beszélgettünk róla. Én azt tippeltem, hogy 2,2 tonna, az egy picit sokat akartam mondani, mert azért mégis egy 7-es BMW-nek tudom a súlyát, és ahhoz hasonlítva, ugye ez ugyanaz a kategória, gondoltam azért annál egy picit nehezebb, mert mégis multistage, meg minden. Megnéztem, 2425 kg. Jézus. Tehát én értem, hogy 359 lóerő, meg teljesítményre optimalizált, meg minden, csak nem tudom, a japánoknak nem mondták, hogy a súly is számít. Tehát ez a 2425 De 83-ban még mondták. 83-ban még mondták, most már generációváltás volt. Hát nem tudom, igen, próbálok a régi szép emlékekre építeni, és emiatt azt várom, hogy ez egy nagyon kellemes meglepetés lesz. Tudom, már lítium-ion aksisok, ezek az újak, és ugye mi lenne, ha régi fajta aksi lenne, ami még nehezebb. Ha ez már könnyűnek számít, kis terautó. Akkor játsszuk le, hogy ki kezd vele, és utána lehet nyomkodni a multinak. Megint őnyet, nézd oda. Sok volt a kő, azt jó, és meg is csapott kővel. Küld előre. Menjen ő. Hát hadd melegítse. Jó, menjen. Hát ezen, amit lehet. Igen. Hát, nem, megyek én. Mész te? Megyek én. Ki tudja, kifogy belőle a töltés, vagy valami. Tényleg lehet. Ki tudja, kifogy belőle a töltés.
János, nézegetem itt a listát. Ne nézegesd. Hova várjuk ezt az autót? Célba. Most mióta van nekem ilyen listám, azóta én szeretem nézegetni. Kérlek szépen, van a 117. helyen egy Infiniti M35 hibrid, nekem az nagyon emlékezetes, mert János forgott vele, mint Azért mondtam, hogy ne- vált a laborban. Ne nézegesd. Nagyon sokat kaptál már a rajtba is. Júj, de bátor! Ennyi! Colin! És töröl az ablaktörlő! Tehát akkor az 50,758, és az a legjobb hibrid időnk. Igen. Ez egy vicces, hogy így, ahogy megmozdul, már beindul a benzinmotor. De egyébként figyelj, azt szoktuk mondani, hogy azért 50 alatt azok már komoly kocsik, és ha Igen. 50,7-et tudott az Infiniti, akkor az nem a rossz idő, sőt. Nem értem, miért ment most ő először. Lehet tényleg attól fél, hogy nem maradt töltöttség a második körben. A Kerszel dolgozik, hát tudod. Készül már a formulára, minden, nagyon hibrid lesz a csávó. Jön a EVT-CR, lesz itt minden. Igen. Ő tipikusan az, aki ilyenekbe fog versenyezni. Ő pont az, igen, aki a hang nélkül fog versenyezni. Kis Olyan furcsa, hogy porféval. itt vagyunk egy versenypályán, és köridőket megyünk, és nem hallom, hogy történne bármi is. Na, jelezte, hogy el szeretne indulni. Üvölt a motor. Ugye, be tud fordulni az elsőbe? Hűha. Azt kell mondanom egyébként, hogy mozog ám tehát hogy halad ám a sztori. Aha. De látszik, hogy nehéz. Nehéz, igen. Hát biztos, hogy az lesz a határ, az 2,5 tonna. Az Azért ott nem ugrik át. Hát emlékszem, mikor Afrikában voltunk, akkor 3 tonnára volt megpakolva a Grand Csirke, és az volt olyan, hogy az nem lehetett közlekedni már akkor, ez meg alapból 2,5. Tehát, hogy Meglátjuk. Ott a befordulás. ezekkel tud lenni majd baj a sikánba, Igen. de áttalált rajta. Általán, de ott is szerintem Ez az 50-es időtől olyan messze van, mint Makó Jeruzsálemtől, ezt most Hát itt mondom. mindig, ha befordul, akkor iszonyat nehézkes. Ha meg lesz egy 52-53, már boldogok leszünk. Ó, de rosszul néz ki. Nagyon, borzalmas. Ott bele. Jézus Mária. Ez sem jól néz ki. 52-6-44. Annyira érzem már látványra az időket. Tehát akkora, annyira megyünk már sokat, hogy már tényleg ránézni sem tudom. 52, 6-44. Valami Az egy ilyesmi. 1-6-os Insignia idő, kérlek. a 320D téli gumival, Igen. a Ford Mondeo Titanium az 52-485, ugye, amit nemrég forgattunk, ugye 2 héttel ezelőtt. 1.6-os Opel Insignia, hát... Szeretni fogja. De nem akarom mondani, hogy a Fiat Abarth Competizione az egy picit lassabb volt az eredmény. Nyomogatja. A telemetriát nyomogatja, biztos tetszett neki. Nem, meg akarja hamisítani az eredményeket. Hát nem tudja. Van neki szaga. Igen, ez nem szerette. jó. Szerintem fékezgeti ugye a kerekeket lelkesen. Igen. 52-644, és megnéztük, hogy Infiniti M35 hibriddel egyszer mentél 50,780 valamit. Tehát az egy nagyon jó idő volt, nyilván az egy kisebb autó ennél, csak próbáltuk hibridhez hasonlítani. 1.6-os Insignia. 1.6-os Szívó Insignia. Nem tudom, fogalmam sincs, hogy viselkedik az autó, még most sem, mert minden kanyarban más csinál, tehát gőzöm Úgy is sincs. nézett ki. Tehát, hogy Igen. itt jöttél szembe, picit majdnem hátrébb gurultam. Ilyen full véletlenszerűen sikerült menni, hol ad gázt, hol nem, néha hagyja a sebességi fokozatot, ha van, néha nem. Valamit csinál, néha megtolja az elejét, néha a hátulja picit megúszik, tehát ez számomra egyelőre kiszámíthatatlan ennyiből, úgyhogy valahogy körbe mentem vele, visszaértünk, ennyit tudok róla mondani. Köszönjük, megmegyek. Jánosom, jó utat! Egyébként jó, Jó? persze. És az őszinte volt? Persze. Hát hogy nem? Szóval, hogy azt kell mondanom, hogy a Figyelj, a 2 ha- héttel ezelőtti Mondeo 2 liter dízzel azért az egy 2 tizeddel jobbat tud. Azt gondolom, hogy ennél lehetne jobbat menni, hogyha egy picit tudnánk, hogy működik ez az autó, vagy az autó tudná magáról, hogy akar működni, de egyelőre nem sikerült neki se eldönteni, hogy most mikor mit szeretne. Úgyhogy jó, nem idevaló egyáltalán. Nyilván, tehát ezt megmondtuk eddig is, hogy lesz De azért sokszor olyan mentünk autó, itt ami nem már idevaló. 750D-vel is. És konkrétan az sokkal jobb volt, mert az János nekem különvette, a 750D az 49.0. Igen, mert azt tudjuk vezetni, ezzel valahogy körbe megyünk. Igen, és egyébként emlékszem, hogy amikor legelőször forgattuk az Infinitit, amit sokszor meg is mutattunk már a
jelzésekben, amivel forgott, az ugye az ilyen 52-es idő, ha jól emlékszem szintén, de hogy ott is arra panaszkodott, hogy azért forgott meg, mert hogy nem jókor jött hajtás. Igen, így van. Ebbe is az, hogy kanyarba visszalépsz a gázra, és nem csinál semmit, egyszer csak kapcsolva, olyan, mintha üresben lenne, és egyszer csak kapcsol egy valahányadik fokozatot, és elkezd beletolni. De annak nincs esélye, hogy megforogjon szerintem, mert nincs annyi ereje az autónak. Tehát meg akkora nagy bálna, hogy ez nem fog megforogni. A sikán bejáratánál neked is volt egy ilyen fékcsikorgásod, és neki is, hogy ott azért furcsán néz ki. Furcsán. Azt kell mondanom. Egyáltalán nem szép. Igen. Maga a forma szép, az igen, de ahogy mozog, megkérdezed? De azt hiszem 52-30. Bocsánat, ismételd meg, légy oly kedves. 51 másodperc és 8:32. 51-8-32. Igen. Sokat javított, konkrétan 10 helyet. Igen. Focus ST, de például a Seat Ibiza 1.0 turbo a múlt hétről, azt nem akarom mondani, hogy azért az egy tizeddel megverte. Azért mondom, hogy... Tehát mondjuk ehhez tudjuk hasonlítani igen, akkor. Tehát gondoltam, hogy ebbe van, de igen. Ezzel nem lehet jó menni egyszerűen. Toyota GT86 lassabb nála. Hát jó, annak sincs semmi ereje. Hát azért az... Jó, 200 ló. 200 ló, meg azért kisebb. Igen. Nagyon érdekes. Na, például megver egy Toyota GT86-ot, de a múlt heti 1 literes turbo Seat az egy picivel jobb nála, az egy ilyen 1/10-del jobb nála. Jobbat mentél, egy másodperccel jobbat mentél, mint a Csabi. Nagyon furcsa, mert egészen még a hosszú egyenesre rá nem kanyarodtam, addig nem értettem, hogy Csabi miért mondta ezt. Mert nekem addig tök kiszámítható volt. És a sikánál itt teljesen szétesett minden, itt elmentem orral gyakorlatilag oda, ahova nem is akartam, sose jártam ilyen szélesen. Tehát onnantól kezdve nekem is szétesett az egész, össze-vissza szabályzott, össze-vissza váltogatott, tehát volt, hogy hiába nyomtam padlógázt, nem csinált semmit. Egyszer csak valamit belevált. Egyszer belevált, és akkor ugye sokáig vársz, ott kifele a sikámból volt az, hogy vártam, és pont beletolt a kanyarba. Igen. Tehát, hogy onnantól szétesett, tehát valószínűleg lehetne vele, ha következetes lenne, még gyorsabban menni. Az a szerencsém, hogy nekem 4 kanyarig azt csináltam, amit kéne neki, de tehát akkor kijelenthetjük, hogy hibridként tudná ezt az 50,7-et, amit tud mondjuk az Infiniti, csak hát azt kéne csinálja, amit szeretné. Igen. A telemetria adatok szerint Öcsém és Bruder nem hazudtak a nagyságrendi végsebességet illetően, hiszen a QORE legnagyobb sebessége 73,9 km/h volt, amelyet Csabi préselt ki a 30 lóerőből. Ahhoz képest, hogy Csabi állítólag félt a kisautótól, mégis ő forgatta komolyabban a japán csöpséget. A 0-50-es gyorsulási adat is érdekes, hiszen ott még nem volt különbség a két pilótán között, azaz 7,8 szekundum alatt már mindketten száguldottak is. A maximális gyorsulás Janinál volt komolyabb, 0,83-as G értékkel, a maximális oldalgyorsulás pedig 0,44 G volt, szintén a szemüvegesnél. Érdekesség, hogy bár Csabi ideje gyengébb, mégis ő ment rövidebb nyomvonalon, egészen pontosan 40 cm-rel. A Lexus picit gyorsabb volt, hiszen Janinál 114,8 km/h mutatott az óra, míg a maximális gyorsulás 1,18 G, a lassulás pedig 1,13 G volt. Az oldalgyorsulás a kocsi súlyának köszönhetően 1,8 G volt, érdekesség, hogy a két pilóta között 0,2 G volt a különbség, ami így viszonylag soknak mondható. A 0-60-as gyorsulási adat, amelyet szeretnénk bevezetni minden autónál, Csabi esetében sikerült jobban, egészen pontosan 2,2 szekundum alatt. A nyomvonal különbség is növekedett, hiszen Csabi 2,9 méterrel ment kevesebbet, mint vetétársa. Tehát a rajtom nagyon jó volt, és utána onnantól meg borzasztó. Ha már a rajtot szóba hoztad, akkor azt kell mondanom, miközben elbúcsúzom majd a nézőktől, hogy jövő héten lesz majd lehetőségetek rajtolni, méghozzá éleseket rajtolni. Addig pedig köszönjük, hogy itt voltatok velünk, kövessetek bennünket Facebookon, YouTube-on, lájkoljatok, tartsatok velünk jövő héten is. Sziasztok! Támogatónk a Makma. Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Stilvent 2000 Zrt. A magyar kerítésrendszerek és kapuk szakértője.